Üdvözlet mindenkinek! A pénteki stratégiákban folytatjuk az Age of Mythology Retold szigony bukása hadjáratot. Az egyiptomi színnel az előző részben sikerült végeznünk, most akkor következne az északi szín, de előtte még egy kis kitérőt fogunk tenni. Az Age of Mythology Retold az érdekesen kombinálja azon mítikus elemeket, amelyeket az iskolába is tanultunk, és azon mítikus elemeket, amelyeket a fejlesztők maguk találtak ki. Ilyen például az, hogy az északi népek megjelenhetnek Egyiptomba. Most azonban egy valós mitológiai történetnek a része leszünk. Mielőtt átmennénk Észak-Európába, azelőtt Odysseusnak kell segítenünk. Tartsatok velem! That ship belongs to Odysseus. From the looks of it, Poseidon hasn't been kind to him. Bring us around. We'll go ashore and see if there's any sign of him. If Odysseus landed here, at least he's eating well. Ajax, wait. The pigs. They don't look... Something is wrong. Ajax! Arkantos! Help! The crew is... Oh, we're all gonna die! You won't die today. Így esett, hogy disznóvá változtatott minket Kirké, és akkor most nekünk a falusiakat meg kell ölni, annak érdekében, hogy ne vágják le ezeket a disznókat, akik valójában Odysseus legénységének tagjai. Hát erre mondtam, hogy bizony a mítikus elemek és a fejlesztők által kitalált elemek keverednek. Itt viszont találni fogunk még disznókat, ehhez azonban előbb ki kell nyírni a falusiakat. Itt vannak még disznók. Sajnos ők nem tudnak harcolni. Egyedül csak Aias és Arkantos olyan harcosok, hogy még a farkasokat is simán földöfik. Azt ne engedjétek, gyerekek, mert bajok lesznek. Itt vannak még disznók. Ezt majdnem levágták, szerencsétlent. És ide kéne nekünk eljutni, mert akkor tudunk visszaváltozni. Nézzük, hogy tudjuk ezt megcsinálni. Gyanítom, hogy erre kell menni. Nem csak, hogy erősebbek, meg nagyobbak ezek a disznók, hanem gyorsabbak is. Itt van egy baromi nagy védőfal, erre biztos, hogy nem. És itt is úgy tűnik, hogy nem fogunk tudni átjutni, akkor viszont erre kell menni. Legalábbis megpróbáljuk erre. A menetet. Itt megint vannak disznók. A szegény csaj most rosszul járt, hogy kezdett a vaddisznókkal. Már elég sokan vagyunk, de az a baj, hogy csak ezt a két disznót tudjuk használni. Azért jöttem, hogy megmentselek titeket, hogyha ti is hagyjátok.
Leger. Kirkét Ne. temploma. Ezzel nagyon sok mindent nem tudunk kezdeni. Malista. Ne. Esto. Volume. Horo. Kalos. Jó van, hagyjuk életben. Nincsen jelentősége, Etmos. Malista. Hani. hogy megöljük vagy sem. Rosest. Volume. Malista. Prostagma. Itt látszik, hogy mi lesz azokból a disznókból, akik Rosest. nem elég harciasak. Volume. Did you see that? We walked right past them. Ne. Ez pedig ellenséges őrtorony, de sikerült itt elslisszanunk. Esto. That path leads to Viszont Cersei's az a citadel. baj, It hogy looks well eléggé defended. sokan Maybe we vannak. can find another way in. Ez az út pedig az erődbe vezet, most a másik kettő disznó az ne is jöjjön. Hani. Egyelőre. Most próbáljuk meg. Rosest. Volume. Mert egyébként elég közel vagyunk itt a templomhoz. Próbáljunk meg itt valahogyan elslisszanni. Prostagma. Malista. Hani. És itt is el tudunk jönni valahogy. Úgy láttam, hogy nem bántanak Rosest. minket. Esto. Mert azt hiszik, hogy mi tényleg disznók vagyunk. Jó, Prostagma. Ne. Etmos. ez már akkor egészen jó, és egészen tisztességes sereget sikerült így összegyűjteni. És akkor szépen visszaváltozunk falusiakká, illetve hoplitákkal. Feladatunk pedig legyőzni Kirkét. Πρόσταγμα. És még több embert tudunk majd szerezni. Aha. És ide kéne eljutni. Na jó, hát akkor legyen. És kaptunk egy papot is, ez nagyon jó. Mert akkor így ezt meg fogjuk tudni oldani. Legalábbis remélem. Leger. Küldjük előre a hősöket. Βούλομαι. Azok majd elvégzik a piszkos munkát. De úgy tűnik, hogy ezzel nem lesz probléma, mert rájuk rontunk. Εισβολή. Szétkapjuk őket gyorsan. Έτοιμος. Μάλιστα. Ez meg is volt. Jöhet a városháza Λέγε ορθός. felépítése. És erre a papra valószínűleg vigyázni kell majd. Bár van egy ilyen helyreállítás, varázslatunk, de az csak egy. Ezt is el lehet majd itt foglalni. És utána az lenne a feladat, hogy neki menni Kirkének. Έτοιμος. Πρόσταγμα πάνι. Rosnag. Πρόσταγμα. De hát a templomot is lehet építeni. Akkor az is jöhet. Második korszakban vagyunk. Itt pedig szerintem még majd jöhet egy dokk is. Λέγε. Azt is lehet. Τέκτο. Λέγε Ez egy kicsit túlságosan beépítettem ide ezt a templomot, de most már mindegy.
És itt vannak a jól megszokott hősök, Jászón és Héraklész is, akik nem tudom, hogy mit keresnek itt, de mondjuk azt, hogy megidéztük őket. Minotaurusunk van, és a harmadik korban majd hüdrát vagy mantikort tudunk szerezni. Szerintem ez a hüdra lesz. Great. Are you repair? Az már elég jó lesz, kombózva a Minotaurusszal. Έτοιμος. Πρόσεχε, ταπεινός. Mehetsz imádkozni, meg ti is. Meg ide kell nekünk Πρόσεχε. egy raktár. And which? Aranyból van a legkevesebb. Sajnos. A Minotaurusokat viszont már most föl lehet fejleszteni. Itt 3000 aranyunk van, ezen közepesen. Λέγε. Sok. Ide lehet, hogy nem árt majd valamilyen flottát kiépíteni. Egyébként a hajók nagyjából hasonlóak az egyiptomiaknál és a görögöknél. Igazából csak máshogy fogják nevezni a gyereket. Λέγε, έστω. Πρόσεχε. Még jöhet egy fegyvertár, és akkor azzal Τέκτον. Τέκτον. már tudunk is a harmadik korba fejlődni. Τι λέγε, ναι. Ezt szépen Kirkét és a csapatát fölzabáltatom a hidrákkal. Jött a Zeus vére, meg esetleg még egy ilyen Pegazos is. Τι πρόσεχε, έστω. És támadást gyakorlatilag eddig nem is kaptunk, Πρόσεχε. Μεταλλεύσεις. de nem akarom elkiabálni. Harmadik kor Dionysos kegyelméből. Akkor kapni fogunk egy Skyllát is. Λέγε. Közben poplimiten vagyunk. Akkor építsél házat. De jól néz ki ez a Minotaurus. Ezzel az aranyvérttel. És itt van egy erekje. Na gyere, Jászon, kap csak föl. Szerintem itt lesznek majd még disznók, akiket vissza lehet változtatni. Illetve ezt kéne még lenyomni, de ezt eléggé könnyen meg tudjuk tenni. Meg még itt termelnek nekik aranyat. De jól néz ki ez a kis virágos kert. Már el is kezdték szegény Pegazos lőni. Hello. Skylla. Fogságban tartott legénység. Aha. Akkor ez azt jelenti, hogy ide be tudunk mindjárt nyomulni. Kelleni fog nekem egy hajó. Πρόσεχε. Illetve egy erődítmény sem fog ártani.
Tudni, akkor már ne odaépítsd, hanem mondjuk ide. Hát, csak ide nem tudod. De, itt pont. Tekton. Kis tengeri erődítmény jöhet ide. Έτοιμοι. Illetve még ház, valamint tudunk a mítikus korba is fejlődni. Szerintem most a medúzákat fogom választani, ahhoz nem arany kell, hanem csak fa, bár ugye a kolosszus az meg ebből a szempontból jó, a Héphaistos, ez a bőség szarú. Na, akkor ezt majd még meggondolom. Esto. Ez a bőségszarú, ez nagyon kis korrekt találmány. Ugyanis nyersanyagban viszonylag szegények vagyunk. Növeli a falusiak mozgási sebességét, ez az erekje. És ide biztos, hogy ostromfegyver kell, hogyha ezt le akarjuk dúlni, na már jönnek is. Valami kisebb különítmény. Minotauruszok földöfik, hidrák megzabálják, jó munka megosztás. Πρόσεχε. Ναι. És ezt itt nem tud. Csak akkor, hogyha ilyen nagyon közelbe jönne, akkor ide hajók kellenek, vagy átnyomulunk. Akár csak a mítikus lényekkel is. Lehet, hogy inkább az lesz, nem pazarlom a pénzt most hajókra. Az egyszerűbb lesz így. Tekton. Έτοιμος. Πρόσταγμα. Elég sokan férnek be. Πρόσεχε. Úgy jöhet még egy hős is. Λέγε ταπεινός. Πρόσεχε. Azért egy legalább termeljen fát. Λέγε. És lássuk, mit tudunk itt dúlni. Εισβολή. Feltöltekezünk fejekből. Ετοίμος. Λέγε. Került meghódítani, ezáltal van még 2 halászhajónk. Πρόσταγμα. Λέγε. Plusz 3000 aranyunk. Na jó, ezt elkezdhetitek lebombázni akkor. És most már van értelme kifejleszteni jobb szállítóhajókat. Pályk még jönnek. De hát ennyi feje már esélyetek nincsen. Hajtsd már el! Kösz. És itt vannak még disznók. Kéne nekem ez a hidra regeneráció is.
Gyertek vissza. Szerencsére jó közel van a templom. Πρόσεχε. Ναι. Μάλιστα. Πρόσταγμα. Kerkópszok koponyái. Πρόσεχε. Μάλιστα. Akkor kapcsak föl szépen. Βούλομαι. Έστω. Mindjárt meglátjuk, hogy ez mit tud. Μάλιστα. Βούλομαι. Ετοίμος. Egy majomcsoport rendszeresen megjelenik a templomot környékén, és ha megölik őket, újjászületnek. Közben így betámadtak. Ó, Máriám! Ó, de hülyék vagytok. Na mindegy. Βούλομαι. Έτοιμο. Úgy Ορθός. tűnik, hogy még Minotaurus is született belőle újjá. Ezt a párat meg levágták, mert hülye voltam és nem figyeltem. Πρόσταγμα. Így jártunk. Πρόσεχε. Ναι. Βούλομαι. Έτοιμος. Έτοιμος. Πρόσταγμα. Ναι. Közben megvan a negyedik korhoz szükséges szint arany és élelem is, akkor most próbálkozzunk egyet Hérával. Lehet, hogy könnyebb lenne a Héphaisztosszal, de azért a medúzák is elég jók, meg azok is, hogy ilyen mürmiodonokat idéznek meg. Kübelé harci szeker, időnként megjelenik 2 harci oroszlán a templomodnál, és utána újjáélednek. Λέγε. Lehet, hogy abban is lenne ráció, hogy Λέγε. mondjuk azt a templomot valahova ideépíteni, egy második templomot. Πρόσταγμα. Λέγε. Πρόσταγμα. Jászón, ami kis erekje gyűjtögetőnk. Most nagyon aljas vagyok, akkor ezt majd itt le is tudom rombolni, és miért ne rombolnám le? Hopp, egy nagy repülés. Πρόσεχε. És itt már akár be is nyomulhattok. Nem kell itten finomkodni. Dionysos kissé megnöveli az összes egység élet erejét. Na, itt viszont azért gyertek vissza. Itt azért vannak bőven. De nem baj, akkor már legalább látjuk, hogy mi a helyzet. És meg tudnánk zabálni levágott fajtársainkat, de hát nem vagyunk kannibálok. Πρόσεχε. Πρόσεχε. És itt a medúza, amely, hogyha bárkire ránéz, az kővé válik. És itt van ez a Myrmidon megidézés. Kimondani nem fogom tudni. Ezt a Myrmidont fogja megidézni majd időközönként ez a varázslat. Ετοίμο. Βούλομαι. Jó. Jászón, gyere vissza. Πρόσεχε. Έτοιμη. Έτοιμος. Βρυτόμος. Ti már meg itt termeltek. Remek.
Ide én még fölhúzok egy templomot, ha már kapunk 2 oroszlánt, akkor azt mindenképpen ki kell használni. Τέκτον. Πρόσεχε, μάλιστα. Βούλομαι. Πρόσταγμα. Na Csóri, te jó beszorultál. Πρόσταγμα. Λέγε. Έστω. Csak a transporttal tudsz kimenni. Λέγε. Itt oroszlányuk is van. De hát... Most már minden egy harapás, gyerekek. Πρόσεχε. Ναι. Πρόσταγμα. Έτοιμος. Pedig nem lesz jó. Έτοιμος. Ezt eltöröljük, és ide fölépítjük. Mindjárt. Πρόσεχε. Mondjuk így, ha ide építem föl, akkor az rendkívül bosszantó tud majd lenni nekik. Λέγε. Πάλι. És ilyen műrmidónokat fogunk kapni. Pedig nézegessetek kifele, hogy mi van itt. Έτοιμο. Βούλομαι. Hát, ha találunk valami jó dolgot. Πρόσεχε. Hát, ti ma mehettek Μεταλλές. át. Έτοιμοι. Πρόσταγμα λίστα. Csak előtte építsétek föl ide az új erődöt. Τέκτον. Ez itt így közvetlenül a szájukba rakva, ez eléggé bosszantó lesz. A medúzánkhoz pedig amúgy is majd fa fog kelleni. Látom, hogy mi a problémája, itt a torony. De majd mindjárt azzal is foglalkozunk. Görögöknek nincsen külön ostromműhelyük. Ők mindent az erődből fognak megépíteni. Έτοιμος. Μεταλλές. Mehet. Λέγε. És még ígértem ide egy templomot. Λέγε. Έστω. Έτοιμος. Ναι. Ide pedig be lehet rakni ezt az erekjét. Αν μου Τάιο. Ja, te úgy gondoltad, hogy bemész. Jó. Annyira nem szerencsés, de várjál. Nem olyan egyszerű ez, de mindjárt megoldjuk. Törjétek be már akkor ezt a kaput. És akkor most. Nem is kellenek ide ostromfegyverek, a hidrák elvégzik a melót. Λέγε. Szerintem az újabb házakat építsük már ide. Πρόσταγμα. Εισβολή. Λέγε. Εις μάχη. Εισβολή. Έτοιμος. Πρόσεχε.
Καλώς. Itt is kaptunk egy támadást. Εισβολή. Elvileg. Állják a sarat. Πρόσταγμα. Jó, ez meg Πάνω. is volt. Πρόσταγμα. Βούλομαι. Kinél van az erekje? Έστω. Ναι. Μάλιστα. Λέγε. Szent Kíz, Jászonnál. Πρόσεχε. Közben ezt meg már végig is dúlták. Πρόσταγμα. Καλώς. Εισβολή. Λέγε. Έστω. Jöhet még Hydra. És az egyéb fejlesztések. Μάχη. Akkor végig dúljuk ezt is. Mondjuk elég masszív toronycsoport. Ide már nem biztos, hogy elégek lesznek a hüdrák. Εισβολή. Καλώς. Εισβολή. Εις μάχη. Εισβολή. Ti még nem tudtok kijutni? Gyerekek, összeakadtatok? Ők meg mind kijutottak. Ez érdekes. Szerintem az a baj, hogy túlságosan nagy a seggük, meg a mindenük is, és akkor azért nem bírtak kijutni. Mindegy. Ezt már végig dúlják itt a minotaurusok. Ti meg akkor szépen csináljátok meg a helyet. Tulajdonképpen mivel mindenki úgyis csak egy harapás. Hú, itt viszont azért jó sokan vannak. De úgy tűnik, hogy extra hatékonyak még ezek ellen is. Brutál. Ezt mind megzabálták. És ráadásul most még fogják magukat, és aztán regenerálódnak is. Menjünk akkor erre vissza, és egyesítjük itt a sereget. Mit kaptok közben egy ilyen kis helyreállítást? Aha. Rohadékos fegyver. Nyomuljatok be, aztán ne szórakozzunk. Εισβολή. Πρόσεχε. Ez gyors volt. Lehetett volna még ezzel itt szórakozni, de lenyomtuk a banyát. Elég gyorsan. I thought I'd end my days as a pig on this miserable island. I owe you for rescuing me, but I must return home. Thank you, Arkantos. You owe us nothing, friend. We can spare a ship for you and your men to sail home in. Az utolsó szín következik. Körülbelül egy ilyen 9-10 pályával. Az északi szín. Fagyos tájakon. Tagarensis has made his path clear. This is the pass we seek. Beyond is Midgard.
I hope it is warmer in Midgard. The North is full of tangled things, and texts, and aching eyes. And dead is all the innocence of anger and surprise. The avalanche has scattered our men. Our first task is to reunite our forces. We will need all the help we can muster to get through this pass alive. Akkor egyesítsük a seregeinket. Must be careful. They mostly come out at night. Jó. Nyilván itt majd harcolni kell Jó. a seregegyesítés közben. Etimos, Hani. Fyrir þar. Samþykkt. Tilbúin? Itt vannak ezek a mobil ökrös szekerek, amikkel Jó. tudnak majd gyűjtögetni, amikbe tudnak majd gyűjtögetni Skipan. az északiak. Nekik ez a specialitásuk, de ezt egy korábbi egyiptomi színben már egyébként láthattuk, és külön vannak a gyűjtögetők, illetve külön vannak a törpék, akik bányászni tudnak. Itt már ki is figyelt minket. Itt már ki is figyelt bennünket egy vaddisznó, úgyhogy azt nyomjuk le. Já, veiðimaður. Már lehet is földolgozni. Fyrir. És a katonák tudják építeni Roshish Pulume. a legtöbb házat. Jó. Leje Hanni. Ne. Ti már egyébként vissza is jöhettek, csak Filmbull Winter farkas. Pulume. Skipan. Jó. Jó. Etimo Malista. Skipan? Ég Ti vil. menjetek vissza, mert úgyse vagytok harcra használhatóak. Ne. Malista. Pedig kaptok egy ilyen fogadóbizottságot, bár Skipan. igazából nem kell. Jó. Samþykkt. Itt van Amarra, és itt vannak a többiek is. Fyrir þar. Tilbúin. Til orustuslag. És úgy tűnik, hogy ez viszont már egy mítikus lény. Temples like this one are the source of the beasts in this pass. We must destroy them all. Hát nem mondanám, hogy rögtön 2 bázist is építenék ki, annál azért óvatosabb lennék egyelőre, de most akkor sikerült Jó. egyesíteni mindenkit. Tilbúin. Jó. Még itt megint megtámadtak, de ez már nem egy nagy dolog. Skipan. Tilbúin. Samþykkt. De azért egy lovas csak sikerült kinyírni. Já, Veiðimaður. Egyelőre mehet ez, és akkor építsünk. Van ilyen berserker is, illetve, hogyha templomot építünk, akkor tudunk tovább fejlődni a következő korba. Samþykkt. Egy kis szép klasszikus favázas templom, de nem áll ide, mert ezzel csak elálljuk az útját a többieknek. Tilbúin. skipan, timbursveit. Tilbúin. Jó sok ilyen farkas van. Itt lesz valami erekje is, a Nibelung gyűrűje. Növelni fogja az aranyerőforrás sebességét. Ki a leggyorsabb? Keiron. Pulume. Ne. Akkor te menjél és ezt gyűjts be, légy szíves. És Skipan. Fyrir þar. Jó. most mehet a templom ide. Utána már fejlődünk is tovább a klasszikus korba. Egyelőre ilyen herfireket tud, egyébként ezek is elég hatékonyak, gyalogsági hősök.
Második kor vagy troll, vagy valkűr. A troll az erősebb, a valkűr pedig gyógyítani tud. Viszont a trollal is lehet ilyen Viszont, hogyha a trollt választjuk, akkor azzal jár Forseti Isten kegyelméből ilyen gyógyító forrás. Igazából itt mind a kettő ugyanolyan jó, úgyhogy akkor szerintem válasszuk Forsetit. Já, ég vil. Já, já. És pár herszírt már le is fejlesztek. A vikingek, illetve az északi népek úgy fognak tudni majd fejlődni, hogy Fyrir þar. harcolnak. És minél több Tilbúin. ellenfelet megölnek, Veiðimaður. Fyrir þar. Something. annál több isteni kegyet tudnak szerezni. A herszírek pedig, mivel hősök, Tilbúin. Tilbúin. Something. Já. Skipan. ráadásul úgy, hogy külön nevük is van, például keletről jött Evundir, Tilbúin. Ég vagy vil. Egil Skallagrimson, Skipan. Something. de mindegyik kimondhatatlan nevű kb. Na, itt van a troll is. Jöhetnek még a berzerkerek. Tilbúin. Prostagma? Tilbúin. Szóval ezek a hősök hatékonyabbak a mítikus egységek ellen is. Na és akkor ezeket a templomokat kéne itt nekünk lenyomni, mind a hármat. Tilbúin. Já. Tilbúin. Induljunk akkor meg. Nézzük, mit tudunk kezdeni velük. Já. Rozzani. Te pedig rakhatod be a templomba a cuccot. És még csináljunk ilyeneket, viszont ahhoz már házak is kellenek. Tilbúin. Satt. Ég vil. Something. Meglátjuk, elég lesz ez, bár itt mondjuk a fagyóriások vannak. Satt. Já. Ez már harmadik korból Satt. származik, némiképpen erősebb, és ráadásul, ha jól látom, akkor még Já. hegyen is található az egész. Csekély állandó élelemtermelés biztosít. Skipan. Leje. Csekély állandó élelemtermelés biztosít. Satt. Jó, meg kell kerülni ezt itt. Satt. Til Aha, orrustuslag. tehát, hogy itt egy egész bázis Fyrir van. þar. Já. Já. Nézzük, mit tudunk ezzel kezdeni. Tilbúin. Atrás. Az a baj, igen, hogy ez szereti ezeket lefújni hideggel, aztán onnantól kezdve nem tudnak mozogni. Skipan. Til orrustuslag. Tilbúin. Já. Skipan. Satt. Já. Törjétek be a kaput. Fyrir þar. Til orrustuslag. Já. Já. Fyrir ég vil. Rászívtál. Satt. Jó, Já. következő. Já. Ég vil. Já. Hát, ezt nem tudom, hogy ezzel mit fognak tudni csinálni. Til orrustuslag. De hát, ha működik a dolog. Tilbúin. Já. Já. Tilbúin. Eléggé rájuk nyomultunk így rögtön az elején. Fyrir þar. Atrás. Szegény troll. Kicsit regenerálódjál.
Közben meg leteszem ezt a gyógyító forrás, mondjuk úgy, ide. Tehát a hősök ezt egyedül elintézik. Jó, akkor hajrá, hajrá. Salgó Tarján. Já, til orrustuslag. Úgy tűnik ez a mai nap arról szól, hogy nem finomkodunk, hanem egyenesen megyünk torokra. És annyi isteni kegyet szereztünk ezzel már, hogy ebből aztán majd lehet Já. Something. Til orrustuslag. újabb mítikus egységeket készíteni. Csak fánk nincsen. Skip. Meg még kéne Já. Já. ilyen is. Meg amúgy kaja is. Skipan. Atraus. De úgy tűnik, hogy itt ezt az első bázist már csak nem teljesen lenyomtuk. Til Atraus. Már csak ezek vannak hátra. És akkor mindjárt jöhet a következő is. Til Já. Szépen elegánsan kivonulunk, és akkor majd a gyógyító forrásnál meg meggyógyulunk. Tilbúin. Gyerekek, már Something. Timbursveit. annyi arany lesz, hogy ez már túlzás. Viszont ez a mobil szekér, meg itt nagyon nincsen jó helyen. Túlságosan messze van a kajától. Tilbú. Ég vil. Prostagma. Pulume. Ez viszont egy csekély állandó élelemtermelést fog biztosítani. Úgyhogy az bátran jöhet. Já. Skipan. Veiðimaður. Alapvetően a gyűjtögetők is tudnak aranyat gyűjtögetni, de jobban jársz, hogyha törpékkel teszed ezt meg, mert ők jóval gyorsabbak. Ne. Tilbú. Something. Aha. Atraus. Közben meg is támadtak. Piros oldalról. Skipan. Sa. Menjetek ide a gyógyforráshoz. Skipan. Közben ő itt meg a szökőkút közepén dolgozza fel a szarvast. Hát ez egy elég nedves pörkölt lesz. Grjótsveit. Skipan. Já. Ég vil. Tilbúin. Skipan. Tilbúin. Já. Mint ahogy egyébként a törpék is tudnak, Timbursveit. ha arról van szó, fát vágni, vagy élelmet gyűjtögetni, de sokkal rosszabb hatásfokkal. Most már viszont itt lesz az ideje annak, hogy áttérjünk a farmgazdálkodásra. Skipan. Já. És mind a törpék, mind pedig a gyűjtögetők tudnak berzerkerré válni, az egy alapszintű Já. katona. Tilbúin. Skipan. Ég vil. Etimos. Pandi. Etimos, én még azért ezt itt felderíteném, hogy itt mi a helyzet. Já. Mert elvileg nincsen semmifajta katona, az majd itt lesz a világnál, de lehet, hogy van valami érdekesség. What manner of beasts are these? Einherja, the souls of the greatest warriors. We are Etimos. Izvoli. Kalos. A csatába hírzvolé. Tilbú. Já. Sa. Ég vil. Lehet, hogy itt még találunk valami jó kis erekjét.
tudja. Já, hver er það? Satt. Gyűjtögető jöhet, és Something. még egy. És ezt lehet is fejleszteni, igen, az ökrösszekerek azok, akik a Something. Ég vil. Something. malom szerepét is ellátják Satt. a vikingeknél. Satt. Mondhatok északi népeket is, de valójában Já. ezek vikingek. Legalábbis úgy néznek Ég ki. vil. Tilbúin. Még kell nekünk egy fegyvertár. Jó lenne, hogy gyorsabban Já, hver er tolnátok það? a Timbursveið. favágást. Já. Ez a mobil ökrösszekér egyébként egy nagy előnye az északiaknak. Törpe fegyvertár, igen, ez kell nekünk. És ezen kívül minden befejezett fejlesztés után létrehoz egy ingyenes törpe egységet. Az mindenképpen jó fog jönni. No, Tilbúin. Something. nézzük meg ezt a lila bázist is, nem ártana lenyomni. Já. Já. Ég vil. Hver er þar? Já. Satt. Ég vil. Satt. Lehet, hogy még fal sincsen. De csak ez is. Já. A hegytetőn található, akkor szerintem ezt erre kell megkerülni. Satt. Ha, de valami fal itt is van. Tilbúin. És itt már ezek az alap Já. Something. mítikus egységek, ezek amik úgy tudnak trombitálni, hogy az ember megsiketül tőle. Hver er aðrás? De hát már nem sokat trombitálnak. Mindenképpen Bragi, a harci vaddisznó azt szerintem egy nagyon jó használható egység. Az óriás is, mondjuk ebből a szempontból az északiak frakciója egy picit elnagyoltra sikerült, mert elég sok az ilyen óriás, tehát van fagyóriás, tűzóriás, sima óriás. Something. Já. Satt. Ezt valószínűleg a készítők is érzékelhették, hogy most betettek egy olyan DLC-t, ami Já. Já. abban segít, hogy változatosabbak legyenek a viking egységek. Skip aðrás. Ne trombitáljál, meg kapsz egyet a pofádra. Tudok létrehozni itt egy gyógyító forrást, hogy tudnék. Já. Til forustuslag. Vannak ezek az enyhergyarok, vagy enhelyjár. Forustuslag. Hver er það? Skip. Kettes számú templom is lenyomva, illetve a kettes számú erődítmény, és most jön a kettes számú templom. Tilbúin. Já. Közben itt van ez a nagyon szép vaddisznó, ezt föl fogja tudni döfni majd Já. a többieket, és akkor már építsünk ki egy erődöt is, Ég vil. itt a semmi közepén. Jöhet a gyorsabb isteni kegy termelése. Az északiaknak egyébként ez a herszír is egy nagyon nagy előnyük, Ég vil. mert gyorsan lehet vele isteni kegyet termelni, és sokkal használhatóbb, mint az átlagos katona.
Negyedik korba pedig nem is lehet fejlődni. Fyrir þar. Ezt még törjétek be, és akkor ez lenne a következő. Tilbúin. Ide viszont már viszek egy pár vaddisznót. Röf, röf. Samþykkt. Fyrir þar. Csak ide vissza. Tilbúin. Já. Amit kaptunk, az egyrészről a törpebánya, amit ha majd ez elfogy, akkor ki is fogunk oldani. Tulajdonképpen akár már most is lehet. Elég jó, 7500. Aranyat lehet belőle kitermelni. Egy disznó. Já. Satt. Til skip, já. Skip. Kicsit gyorsabban is mehetne a termelés, gyerekek. Skip. Já. Itt pedig ilyen hordozható faltörő kost lehet építeni, valamint ezt a huszkárt. A vikingek esetében legalább annyira Tilbúin. fontos Samþykkt. a gyalogság, illetve a nem mítikus egységek, mint a mítikus egységek. Já. Nagyon jó használhatóak, különösen a gyalogságuk. Na, még egy harmadik, röf-röf. És akkor azzal szerintem már meg is leszünk. Itt meg a herszirek majd úgyis mindent bevédenek. Még trollok. Ha csak egy ilyen erődítményük van, az viszonylag gyorsabban le lehet nyomni. Nem lesz nagy történet. Ég vil. Vannak még ezek a fejlesztések, szerintem most még az íjfűrész az jöhet. Skip. Akkor hamarosan meg is indulunk. Úgy látom, hogy alapból is termelődik nekünk valami isteni kegy. Ezek valószínűleg ezektől a herszirektől jönnek. Mi az, amiből nincsen? Élelemből, illetve fából. Samþykkt. Azt is meg lehet gyorsítani. Szerintem ezzel a 3 trollel és 3 vaddisznóval már jók leszünk. Plusz a hősök, itt pedig vannak annyian, mint égen a csillag. Még egy párat áthozok a herszírekből. És akkor onnantól kezdve indulhatunk is Tilbúin. támadni. Satt. De jó, a gyűjtögető is tud építeni házat. Igen, ilyen alapépületeket a gyűjtögetők is tudnak építeni, Tilbúin. sőt a törpék is. De a nagyobb dolgokat, mint például katonai épületeket csak a katonák. Satt.
Something. Skip, ja. Indulhat az egész pályás letámadás. Satt. Jeg vil. Something. Kegyelmet ne adjatok, foglyot ne ejtsetek. Satt. Something. Ja. Satt. Itt meg még 2 tehént is be tudunk húzni. Ja. Jeg vil. Something. Jeg vil. Something. Ja. Something. Viszont úgy tűnik, hogy ennek nagyobb bázisa van. Ráadásul még itt is van probléma. Hát nem is lesz olyan egyszerű. Azért megoldjuk. Na menjetek csak ide rá. Majd a falusiakkal foglalkoztok utána. A disznó az szépen föl tudja őket döfni. Ott repült a nehézkő. Lerakok én ide egy gyógyforrást. Az más kérdés, hogy lehet, hogy őket is tudja gyógyítani? De már jobban meg kell kínlódni. Tartsatok ki, amíg meg nem érkezik az erősítés. Ráadásul most, mivel nem harcoltak, elfogytak. Ez nem túl szerencsés. És ráadásul már rögtön elkezdték ki is javítani. Jöttek csak ide. Ezt nagyon gyorsan le kell itt nyomni, mert... És ráadásul az ellenség ezt át is tudja venni? De szép. Hát nem szép. Valamit. Ez a legkevesebb. Na. Megint kaptunk isteni kegyet, de kevéske. Hú, ezek sokkal erősebbek, mint gondoltam. Az anyádat. Megállj. Megállj. Majd megoldjuk. Ezt jó visszaverték, de akkor használjuk ezt a módszert mindenképpen. Különösen azért, mert az adott esetben nagyon vissza is csaphat. Erre most jó rábaltáztunk. Ráadásul még a forrást is megszerezték. Nehéz berserker. De valószínűleg az is volt a probléma, hogy nem megfelelően voltak ezek fölfejlesztve.
Közepes huszkár gyalogság, mely csak távolsági harcosok ellen hatékony. Hát azzal olyan sokat nem érünk. Ja, something. Na és már itt is a válaszcsapás. Ez igazából azért nem baj, hogyha túléljük, mert ezzel viszont isteni kegyet fogunk gyűjteni. Skill. Ja, ég vil. Hver er það? Samþykkt. Levágjuk a tehenet. Fyrir þar. Nézzük meg, mi jót lehet a barrakból szerezni. Satt, já. Tilbúin. Hát, ha van valamilyen olyan távolsági egység, ami Tilbúin. Ég vil. gyorsan tudja majd ezeket lenyomni. Grjótsveit. Grjótsveit. Itt van ez a közepes baltadobó, na ez például jöhet. Illetve van a berserker, ami nem távolsági egység. Hirdman. Lovasság elhárítására szolgáló egység. Ez a nehéz gyalogság, ez jó lesz nekünk, ez is. Csak már kéne a többit is tolni, termelni. Tilbúin. Já, samþykkt. Jöhet a nehéz gyalogsági fejlesztés. Szépen újra összeszedjük magunkat, és utána már bosszunk rettenetes lesz. Az egészen biztos. Skipan. Já. Skipan, grjótsveit. Já. Muszáj leszek a nem mítikus egységekre támaszkodni, mi elfogyott az isteni kegy. És több házat se lehet építeni, de nem is kell, mert elvileg a 150 az elég lesz ahhoz, hogy meglegyünk. Já, ég tilbúin. Samþykkt.
Hirdman, lovasság elhárítására szolgáló egység. Ez azért lehet jó, mert itt elég sok lovas támad ránk. Tilbúin. Még jöhet egy troll, meg még egy disznó is. Csak ahhoz még kell bőven isteni egy. De most már ez így jó lesz. És akkor még itt is hagyok. Valamennyit. Ti is jöhettek. A vikingek azok ostromfegyverekben eléggé gatyák. Az egészen biztos. Cserébe más erősségeik vannak. Jó. Prostagma. Etimos. Illetve itt van nekünk 3 fura felfejlesztett hős. Ferirtar. Utazó Eirik. Skipan. Ég vil. Skipan. Ferirtar. Skipan. Something. Satt. Ti már jöhettek így ide. Ferirtar. Something. És akkor induljunk meg fele. Hoppá, itt egy Arkantos. Nem jöttél harcolni, szégyeld magad. Azt a hátraarc. Satt. Jó. Arra nem volt szó, hogy innét támadtok be. Rohadékok. Ferirtar. Ég vil. Sikerült elhárítani. Skipan. Jó. Ferirtar. Ezért kell mindig védelmet hagyni. Tilbúin. Jó. Ez most nem teljesen jött össze, de azért a legrosszabbat elkerültük. Jó. Jó. Na induljunk akkor most már. És minden, ami itt van, az már ide fog termelődni. Innentől kezdve. Grjótsveit. Jó. Aranyat légy szíves. Ferirtar. Skipan. Ferirtar. Ég vil. Something. 41 ember plusz a hősök. Még itt maradt egy disznó. Még egy. Kell összehalászni. De egy maradhat védelemre. Grjótsveit. Skip. Ég vil. Újabb kísérlet. Something. Akkor a támadásra. Ferirtar. Jó. Something. Satt. Ég vil. Kaput mondjuk nem építették újra. Jó. Na nézzük, mit tudunk ezzel kezdeni. Jó lenne a hősöket is föltámasztani. Ti pedig menjetek minél gyorsabban, és zúzzátok le, amit itt találtok. Ha kérhetem. Átrás. Úrították.
Az anyád. A hatékonyabbak. Oké, még a falusiakat is végezzétek szépen ki. Jöhet a nagy csarnok, és minden egyéb. Katonai épület és társai. Tessék. Megtanítanak repülni. Gyógyuljatok, és akkor utána jött a következő fokozat. Elpusztítjuk itt a többit is neki. Fyrir þar, ég vil. Já, átrász. Na hát... Gargarensis nagyisten szobrát ledönteni, az külön élvezet. Já, átrász. Já. Já. Tiltur, átrász. Úgy tűnik, hogy akkor már csak ez a templom van. Meglepő egyébként, hogy mítikus egységeket nem is küldtek. De hát ez már igazából mindegy, mert győztünk. Ezzel akkor én megköszönöm a szíves figyelmeteket, ez volt a pénteki stratégiák és az Age of Mythology Retold. A következő héten folytatjuk újabb 2 vagy 3 pályával a viking, illetve az északi szín. Mindenkinek kellemes hétvégét kívánok, hétfőn találkozunk szokásos menetrend szerint a City Skylines 2-vel. Sziasztok!